És nagyon sokféle különböző lehetőség van ott So we számotokra. want you to be part of that. Szeretnénk, hogyha ebből ti is részesülnétek. And you've had I don't know how many, you've had probably a dozen of your young adults at the EuroQuest meeting in another part of Hungary. Azt hiszem, hogy legalább 10-en voltak közületek ezen az ifi táboron is most Vajtán. And so Susan and I were blessed to get to meet them and to pray with them. És Susan és én nagyon örültünk, és áldás volt számunkra, hogy láthattuk őket, és imádkozhattunk velük. So I wanted you to know, I want you to know that you're an important part of what God is doing around the world. És szeretném, ha tudnátok, hogy egy fontos részei vagytok annak, amit Isten végez a világ különböző pontjain. In July of 2012, 2012. júliusában God changed the direction of our life together. Isten megváltoztatta a mi közös életünknek az irányát. Prior to that, I had been the IPHC World Missions Director. Korábban én az IPHC világmissziójának voltam az igazgatója. And that's how actually I got to know all of your leaders and to be here with you. És igazából ennek kapcsán ismertem meg a vezetőiteket, és tudtam itt lenni veletek. And the Lord, in a number of ways, began to prepare us for change. És Isten sok különböző módon elkezdett minket felkészíteni a változásra. And in the summer of 2012, my predecessor had to retire because of cancer. És 2012 nyarán az elődömnek nyugdíjba kellett vonulnia egy rákos betegség miatt. His health had crashed. Egyszerűen rohamosan elkezdett romlani az egészségi állapota. And he was a young man. He was middle 60s. De fiatal volt, még a 60-as évei közepén. That's a young man. Ez fiatalnak számít. Yeah. And he was so serious he died 2 months later. És annyira súlyos volt ez a betegség, hogy 2 hónappal később meg is halt. But the last public act he did De az utolsó nyilvános tett, amit végrehajtott, was at a meeting in Orlando, Florida. az egy találkozó volt Orlandóban, Floridában. In front of about 2000 IPHC teenagers. Nagyjából 2000 IPHC-s tínédzser volt ott jelen. They were there for a big youth conference. Egy nagy ifi konferencia volt ott. He resigned and placed the leadership of the IPHC on me. Lemondott, és az IPHC vezetését átadta nekem. And after he died in September, És miután meghalt szeptemberben, I began to ask the Lord, where do we go from here? elkezdtem azt kérdezni Istentől, hogy most hová megyünk erről a pontról tovább. Do you remember in Isaiah 6? Emlékeztek az Ézsaiás 6-ra. It says that in the year that King Uzziah died. Úgy kezdődik, hogy abban az évben, amikor Úziás meghalt, Isaiah said he had a revelation of God. akkor azt írja Ézsaiás, hogy volt egy kijelentése Istentől. And I sort of felt that way. És egy kicsit én is ezt éreztem át. A wonderful friend. Egy nagyszerű barát, A wonderful leader. egy nagyszerű vezető, God had taken him home. akit Isten hazavitt magával. And I was in a place I did not expect to be. És egy olyan helyen kötöttem ki, amit nem vártam. And I asked the Lord, what do we do? És megkérdeztem Istentől, most mit tegyünk? Where do we go? Hova megyünk? And the Lord, a group of us got together for 3 days. És 3 napra egy kis csoporttal összejöttünk. And we read the Bible and we prayed. Olvastuk a Bibliát és imádkoztunk. And we asked God to speak to us. És megkértük Istent, hogy beszéljen hozzánk. Tell us what is the future for the IPHC. És mondja el, hogy milyen jövőt készítő az IPHC gyülekezet God számára. spoke to us out of Isaiah 54. És Isten elkezdett az Ézsaiás 54-ről beszélni In verse nekünk. 2 and verse 3 he told us. És a 2-es és 3-as versről, amit He told us, olvastunk. your assignment Azt mondta, hogy a ti feladatotok is to enlarge the place of your tent. az, hogy kiszélesítsétek a Is sátorhelyeteket. to become a bigger place. Az, hogy egy még nagyobb helyé váljatok. Not
not mainly about numbers, És ez nem a számokról szól elsősorban, but about your heart, hanem a szívünkről, about your spirit, a szellemünkről, about your understanding. a megértéseinkről. That word tent that you read in verse 2. Az a sátor szó, amit olvasol a 2. versben. That word tent is used in Leviticus and in Exodus. Ez a 2 Mózesben és a 3 Mózesben is megtalálható. It describes the tent where God would meet with Moses. És ez arra a sátorra vonatkozik, ahol Isten találkozott Mózessel. And when God would meet with Moses, God would give him his future, his word for his people. És amikor Isten találkozott Mózessel, akkor elmondta neki, hogy mi az ő üzenete a népe számára, hogy mit gondol a jövőről. And we came to understand that God was calling us as a global movement. És azt kezdtük el megérteni, hogy Isten minket, mint egy globális mozgalmat And hív calling el. us as leaders És elhív minket, mint to vezetőket. enlarge that place where God meets with us. Arra, hogy kitágítsuk azt a helyet, ahol Istennel To találkozunk. get rid of the things of the flesh that get in the way. És hogy megszabaduljunk azoktól a testi dolgoktól, amik az útba To állhatnak. get rid of old mindsets. Hogy megszabaduljunk azoktól az elmebeli He korlátoktól. reminded us we don't live in the 20th century. És emlékeztetett rá, hogy már nem a 20. században We élünk, live in the 21st century. hanem a 21. században. We thank God for our past. Megköszönjük Istennek a We múltunkat, thank God for our heritage. és megköszönjük az örökségünket, We honor that heritage. és megtiszteljük ezt az But we live örökséget, for the future. de a jövőben élünk. And He called us to live being stretched out, És azt mond, arra hív minket, hogy úgy éljünk, hogy ki vagyunk tágítva, being strengthened. és meg vannak erősítve a And He mi called tartóink. us to be a place of hope. És arra hívott minket, hogy remény helye legyünk. And that's the first phrase of our vision. A lázásunknak ez az első mondata. God's called us around the world to be a place of hope. Isten a világ minden pontján arra hív minket, hogy remény helyévé váljunk. Your congregation is a place of hope. A te gyülekezeted a remény helye. Your congregation, Janos, is a place of hope. János, a te gyülekezeted az a remény helye. Everywhere you are, you're a place where there's hope. Bármerre is jársz, te egy olyan helyet hozol létre, ami a remény helye. God has called every one of you, young men, young women, Isten mindannyiunkat erre hív, fiatal férfiakat és nőket, to be a manifestation of the glory of God everywhere you are. hogy Isten dicsőségének a megnyilvánulása legyünk, bármerre, amerre járunk. To give hope to people who are addicted to drugs. És reményt adjunk olyan embereknek, akik drogfüggőségben Hope élnek, to people that are bound by alcoholism. akiket megkötözött az alkoholizmus. Hope to people that are bound by sexual immorality and pornography. Olyan embereknek adjunk reményt, akik szexuális megkötözöttségektől és pornográfiától szenvednek. Your life is a big tent A te életed egy nagy sátor, where the glory of the Lord dwells. ahol Isten dicsősége lakozik. And you give hope to people. És te reményt adsz az You can be embereknek. set free. És te elmondhatod, hogy You szabaddá can live an válhatsz. abundant life. És bővölködő életed lehet. Salvation is real. Mert a megváltás az valóságos. Halleluja! Hallelujah. Halleluja! He also called us to be people És Isten elhívott arra is minket, who live by the promises of God. hogy olyan emberek legyünk, akik Isten ígéretei szerint And élnek. that's what verse 3 does. Erről beszél a 3. vers. Verse 3 tells us A 3. vers a azt mondja, promise from God hogy van egy ígéretünk that as you Istentől, enlarge the place of your tent, hogy ahogy mi kiszélesítjük a mi as you're on the journey sátorhelyünket, to the future, ahogy megyünk tovább a mi jövőnk your felé, children, a mi gyermekeink they're going to come from the right and from the left. jönni fognak jobbról és balról, They're going to get their inheritance. és meg fogják örökölni ezt az And örökséget. desolate cities, És olyan romokban heverő városok. not cities that don't have people, Ezek a városok nem azért elhagyottak, mert nincsenek but benne they are emberek, desolate spiritually. hanem szellemileg elhagyottak They és don't know romokban God. vannak. Nem ismerik They are Istent. lost. El vannak veszve. You have a promise from God. Van egy ígéretünk Istentől. And that's what your hope rests on. És
ezen nyugszik a mi reményünk. You see, our hope is not based on how I feel. Mert a remény nem azon múlik, hogy hogy érezzük My hope is magunkat. not based on what I'm able to do. És a remény nem azon múlik, hogy én mire vagyok Our képes. hope is based on the promises of God. Ami reményünk Isten ígéretein God nyugszik. has promised and He is faithful. Mert Isten ígért nekünk valamit, és ő So to hűséges. you, the Free Christian Church of Hungary, Tehát számotokra a magyarországi You are Szabadkeresztyén IPHC gyülekezet Hungary. számára. Ti vagytok az IPHC you magyarországi are a gyülekezete. place of hope. És ti a remény helye You vagytok. are people of promise. És ti of az the promises ígéret of emberei God. vagytok. Hallelujah. Isten ígéreteinek. Halleluja. Hallelujah. He's given us a mission. Ő egy missziót bízott ránk. Our mission is to make disciples of Jesus Christ. A mi missziónk az, hogy tanítványokká tegyük az embereket Krisztus számára. Our mission is to plant churches. És az a missziónk, hogy gyülekezeteket plantáljunk. I pray for you often. Én nagyon gyakran imádkozom értetek. I guess I'm trying to count. I can't. I'd have to go back and check my notes. I think I've been to Hungary 6 or 7 times to be with you. Meg kell számolnom a jegyzeteimben, de szerintem 6 vagy 7 alkalommal jártam már itt, hogy veled lehessek. And so I know many of you well. I know you personally. És ezért jól ismerem sokatokat, és ismerlek személyesen I know the benneteket. history of your movement. Tudom a ti mozgalmatok hátterét, I know történelmét, more of the history of this local church. és sokat tudok ennek a helyi gyülekezetnek és a történelméről. And the courage it took for men and women over the last 90 years to plant churches across Hungary. És tudom, hogy milyen bátorság kellett ahhoz, hogy 90 évvel ezelőtt férfiak és nők gyülekezeteket plantálják Magyarországon. And your forefathers did that during 2 of the darkest periods of the 20th century. És a ti elődeitek mégis megtették ezt a 2 legsötétebb korszakában a 20. századnak. They did it under the threat of German Nazism. Ők